Biztos kikötő. Melissa Gilbert, Tóth Enikő. Brad Johnson, Hans van der Péter. Liana Liberato, Cető Zsanett. Rebecca Staab, Kovács Nóra. Aidalis Dillon, Kisfalvi Krisztina, Michael Jace, Szakács Tibor. Michael de Lorenzo, Epres Attila. Magyar szöveg, Lőrinc Ágnes. Vágó, Göbjös Attila. Hangmérnök, José F. Lattes. Gyártásvezető, Újréti Zsuzsa. Szinkronrendező, Aprics László. A film alapjául Daniel Steele Biztos menedék című regénye szolgált. Csináljak egy szendvicset? Nem vagyok túl éhes. Enned kell. Maradt egy kis saláta tegnapról. Azt kérem. Te eszel valamit? Nem. Én sem vagyok igazán éhes. Inkább megsétáltatom Musszit. Ne menj messzire, drágám. Gyere, Muszi. Állj! De hisz ott nincsenek is hajók. Elképzelem őket. Szeretsz rajzolni? Néha. A kutyám a modell. Megmutatom? Hogy hívják a kutyádat? Musz. Musz? Mit jelent a neve? Ez egy francia desszert. Olyan édes, mint ő. Te tudsz franciául? Igen. Anyu francia. Egész ügyes vagy. Komolyan, nagyon szép. Segítsek a lábánál. Azt sohasem tudom lerajzolni. Na nézd csak. Húzz egy vonalat. Aztán egy képzeletbelit ide. Most rajzold meg a mellső lábát is. Látod, olyan, mintha futna. Jó, most próbáld meg te. Nagyon klassz. Ő remek művész. Te is az vagy.
Gyere, drágám. Feküdj az ágyadra. Halljam, mit tettél annak érdekében, hogy összeszed magad? Csak menekülsz? Ennyi az egész? Most erre van szükségem. Már több mint egy éve történt. Szerintem ez elég idő, hogy adj magadról valami életjelt. Egy hajmosás jó kezdet lenne. Olyan, mintha semmiben lebegnék. Miatta is bűnösnek érzem magam. A Pip remek gyerek. William, De igazad van, előbb vagy utóbb szembe kell nézned mindennel, főleg amikor hazamész a régi otthonotokba. Erre gondolni se bírok. Nem megy. Holnap csoportterápiára megyek, talán az segít. Ó, igen. Egy szoba tele lelkisérültekkel, szuper. A csoportvezetőnk elég ügyesnek tűnik. Blake Thompson. Egyedülálló? Esetleg elősegíthetné a gyógyulásodat. Esetleg nézd meg, hogy van William. Én inkább megnézem a szörpöseket. tudom, elkéstem, sajnálom. Jó Rémes van. volt a közlekedés. Semmi baj, csak figyelj Pipre, nem akarom, hogy elkószáljon. Zsötem! Szia, Márk ott van? Számomra úgy tűnik, mintha azt mondaná, nincsenek céljai. De nekem vannak céljaim. Tenni akarok valamit a lányomért, Pipért. Újra szeretnék kötődni hozzá. Nem is tudom, nagyon egyszerűen hangzik, de... Talán Pipnek is az lenne a legjobb, ha önmagáért tenne valamit. Ez remek gondolat. Ha nem bánja, javasolnék valamit. A Wexler központot. Kiváló programjaik vannak a hajléktalanok megsegítésére. Nagy hasznát vennék, és ez pozitív támaszt jelentene önnek nyár végén, ha eljön az ideje, hogy hazatérjen. Üdv! Szervusz, Pip! Hogy mint vagytok? Jól. Mi a helyzet? A keresztanyám átjött a fiával, Williammel. Aranyos kisfiú. Nincs apukája. Szomorú, mi történt? Nem tudom, Andrea nem beszél róla. De anyunak egyszer mesélt egy furcsa nevű bankról. Értem, a rajz jól sikerült. Éhes vagy? Nem, köszönöm. Anyu nem eszik. Nagyon vékony. Hogy talán beteg? Nem, csak szomorú. Mert apugépe lezuhant. Meghalt. A bátyám is. Mindketten. Felroppantak. Csak ketten maradtunk. Merre jártál? Sétálni voltam. Éhes vagyok. Ó, sajnálom, elfelejtettem bevásárolni. Később elmegyünk enni valahová. Hű, nagyon jól sikerültek. Tetszenek? Le tudom rajzolni Moose lábát. Ó, nagyon ügyes vagy. Hol tanultad ezt? Még nem tanultam meg egészen. Gyakorolnom kell. Most megyek és ledőlök egy kicsit. Az a mi házunk ott. Na hát, gyönyörű.
Miért bámulja a lányom? Csak figyelem, biztonságban van-e. Bájos kislány, büszke lehet rá. Hogy bájos? Ez mit jelent pontosan? Tudja, hogy ő még csak 11 éves? Igen, elmondta Mrs. Mackenzie. Maga beszélget vele? Anya, ő Matt. Matt Boss. Mondtam, hogy soha ne állj szóba idegenekkel, soha! Tu entends, Philippa, je t'interdis! Ő a barátom! Menj a szobádba! Az ilyen dolgoknak neve van. Nagyon csúnya neve. Maradjon távol tőle, vagy hívom a rendőrséget. A parton festett, mert jó ember. Semmit nem tudsz róla, Pip! Ő egy idegen! Pip, megkért rá, hogy menj el hozzá? Nem akart megölni, megmutatta, hogyan rajzoljam le Moose lábát. Ő a barátom. Szörnyen viselkedtél. Nem akarom, hogy találkozz vele. Megtiltom, hogy egyedül elhagyd a házat, Pip! Kérlek, egész hátralevő életemre bezárkózom, mint te! Pip! Pip! Miután beszéltünk, leszaladok a postára. Hát, aki van téve a képe a 10 legkeresettebb bűnöző közé. Andrea, ezzel ne viccelj! Ki tudja, mit akar az a pasas? Semmi oka rá, hogy barátkozzon egy kislánnyal. Pip még teljesen ártatlan. Bízd Pipre, hogy felrázzon téged. Amúgy elég ígéretesen hangzik. Nagy veszélynek tette ki magát. Ezt ő is nagyon jól tudja. Ophélie, Pip magányos. Tudom. De fogalmam sincs róla, hogy mit tegyek. Chad és az apja is meghaltak. Én meg egy roncs vagyok. Ha bármi történne vele... Nem. Nem! Szó se lehet róla, hogy összebarátkozzon egy idegennel, akivel a strandon találkozott. Ja. Ó, ne. Pont itt jön. Majd visszahívlak. Szia! Mrs. Mackenzie, higgy el, őszintén sajnálom, ha bármi kellemetlenséget okoztam azzal, amit tettem. Viszlát. Pip! Ha akarod, megbeszélhetjük. Matt! Matt! Jöjjön kávézni! Anyu is szeretné! Sajnálja! Au! Várj, ne mozdulj! Hadd nézzem. Au! Nem akartam kijönni a szobámból. Olyan nyers volt önnel. Sajnálom. Nem volt mindig ilyen. Aggódik. Au! Bocsánat, mindjárt kész vagyunk. Minden miatt aggódik. Apróságokon is felhúzza magát. Máskor meg semmi sem érdekli. Te biztosan érdekled. Rendben, kisasszony, jobb, ha felhívod az anyukádat. Jól vagy, kicsim? Igen, csak egy vágás. Jó. Azt hiszem, óriási köszönettel tartozom önnek, sőt, bocsánatkéréssel is. Mit szólna egy kávéhoz? Menjünk. Rendben. Pip mondta, hogy ön francia. Meg nem mondtam volna. Tanulni jöttem ide, majd hozzámentem egy amerikaihoz, egy tanáromhoz. Ted Mackenziehez, Pip apjához. Pip elmondta, mi történt. Sajnálom. Ő nagyszerű gyermek. Köszönöm, hogy meggondolta magát. A festészet nekem lelki megnyugvást jelent. Tudja, ez elég magányos elfoglaltság, de ha Pipet is sikerülne belevonnom, sokkal élvezetesebb lenne. Ő olyan élénk és lelkes gyerek, nagy adomány. Biztosan nagyon hiányzik a lánya.
Úgy látom, Pipből mindketten erőt merítünk. Igen, hiányzik Vanessa. Ő már 18. A fiam áprilisban lenne 16. Születésnapok, családi ünnepek, szünidő, ezek nehéz időszakok. Pip születésnapja októberben volt, pont a szerencsétlenség után. Nem kell mondanom, hogy... Amúgy öröm látni, hogy Pip lányom mennyire élvezi a rajzolást önnel. Akkor, ha Pip lába meggyógyult, ön is csatlakozhatna hozzánk. Erről jut eszembe, mindenem a tengerparton hagytam, úgyhogy jobb, ha megyek. Köszönöm a kávét. Szívesen. Jó napot! Ó, Muszi! Semmi baj. Szia, Muszi! Elnézést. Nos, Pip nagyon haragszik önre. És igaza van. Meg kellett volna látogatnom, de nem tettem. Én csak nem akartam zavarni. Kérem, kérjen tőle bocsánatot a nevemben. Miért nem kér ön személyesen? Jöjjön át vacsorára. A főztöm borzalmas, de a társaságért mindenképp megéri. Én elfogadom. Vigyek valamit? Ceruzát, radírt, bort? Nem, csak magát. 7-kor? Nagyszerű. Remek. Lenyűgözőek a képei. Köszönöm. Főleg a portré. Ő a lánya? Igen, a lányom. Gyönyörű. Erre büszke vagyok. Karácsonyra kaptam egy családi fotót Vanessáról, és az alapján festettem. Most Új-Zélandon élnek. A nejemmel, Sallyvel volt egy reklámügynökségünk New Yorkban. Mondhatni, elég sikeres volt. Mármint a vállalkozás, és nem a házasság. Beleszeretett az egyik üzlettársamba. Egy régi barátomba. Jó barát. Igen, Hemis. Remek srác, tényleg. Leszámítva, hogy tönkretette a családomat. Sally segítségével. Na mindegy, most Új-Zélandon élnek, Hemis odavalós, és minden karácsonykor kapok egy fényképet. Nyilván, hogy tudja mégis, hogy néz ki. Vagy hogy emlékeztessen rá, hogy többé nem vagyok része az életének. Már a hallottak alapján gyűlölöm őket. A vállás óta nem is látta a lányát? Az első 4 évben rendszeresen odautaztam, de minden utazás alkalmával egyre kevesebbet láttam. Elfoglalt volt. Például a barátaival síelt. Én meg feleslegesnek éreztem magam. Ez ennyi kifejezés. Természetesen írtam neki, de ma már nem küldök levelet. Sally egyértelművé tette, hogy Vanessa eltávolodott tőlem. Rémes történet. Szörnyű. Az ex-felesége megakadályozta, hogy kapcsolatban maradjon a lányával. Ez furcsa, mert beletörődtem a vállásba. Örülök, hogy eladtam az üzletem. Szeretek itt lenni és festeni. De a gyermekem elvesztését nehezen viselem. Csak annyit tehetek, hogy az ünnepekkor várom a fényképet. Ennyi jut nekem. Talán tehettem volna többet. Nem. Mi többet tehetett volna? Nem. Csodálom a kitartását. Tudja, a férjem, Ted, zseni volt, hihetetlen fantáziával, de épp ezért nehezen találta meg a hangot a gyerekekkel, főleg a fiammal. Chad mániás depressziós volt, bipoláris. Bátor volt, türelmes,
És nagyon tudott szeretni. De nehezen bírt magával. Kétszer próbálta megölni magát. Első alkalommal én találtam rá. Felvágta az ereit. Másodszorra Pip találta meg a szobájában. Fel akarta kötni magát. Az eset után Ted végleg eltávolodott tőle. Nem tudta elfogadni a tényt, hogy a fia nem tökéletes. Chad tudta, és fájt neki. De én továbbra is megragadtam minden lehetőséget, hogy Tedet bevonjam Chad életébe. Még ha önök el is váltak, még mindig együttműködve kellene felnevelni a gyereküket. Szánalmas, hogy az ex-felesége ezt nem veszi figyelembe. Matt! Az anyukád meghívott vacsorára. Hogy van a lábad? A lábam még fáj. Megrazoljuk a lábát? Elfelejtettem, hogy kell. Megmutatom. Ez a tiéd. Köszönöm. Lássuk csak. Bárcsak nem mennénk haza a városba. Akár itt is élhetnénk. A végén még hiányoznának a barátaid. Talán még az iskola is. Én vagyok a furcsa lány. De miért? Mert vannak, akiknek elváltak a szüleik, de senkinek nem halt meg az apja. Mindenki nagyon sajnál. Kedvesek velem. Köszönöm. Nem hívnak el az apalánya vacsira, mert nincs kit elvinnem. Nos, ha anyukád beleegyezik, és te is, én nagyon szívesen elmegyek veled, ha akarod. Ez igazán kedves öntől. Tényleg? Megtenni? Még öltönyt is vennék. Szerencsére mi itt vagyunk egymásnak. Komolyan. Csak Pip, meg én. Van néhány unokatestvérem Franciaországban. És a barátai San Franciscóban. Ted nem igazán volt társasági ember. Nagyon lefoglalta a munkája. Azután a fiam Chad is beteg lett. Így elég nehéz volt kapcsolatban maradni a barátokkal. Azt hiszem, sok időt töltök majd Musszal, ha Pip visszamegy a suliba. Muszi jó kutya, de a beszélgetés nehézkes lesz vele, nem gondolja? A terapeutám szerint önkénteskednem kellene. Szerintem ez pompás ötlet, de talán néhány rajzleckét is vehetne a lányától. Az csodás kikapcsolódás. Ezen felül néha érdekes emberekkel is találkozhatna. Szia, Musz! Anya? Gondoltam, jól esne egy finom reggeli, mielőtt lemész a partra. Te is jössz? Nem, rengeteg bepótolni valótok van. Kedveled Mattet? Igen, persze. Úgyis, mint egy férfit? Az apád volt az egyetlen számomra. Egyél. Végre kijöhettél. Hogy van a lábad? Egész jól. Örülök, hogy újra itt lehetek. Én is örülök, hogy látlak. De siessünk, van egy ötletem. Ülj le itt a tengerparton. Lerajzollak. Engem lerajzol? Mikor van a mamád szülinapja? December 10-én. Hát, ha örülne egy portrénak rólad, mit gondolsz? Szupi. Helyes, bele kell húznunk. Nincs sok időnk, 2 hét múlva kezdődik a suli. Ne is mondja. Még mindig aggódsz miatta. Akkor mi a baj? A robot. Miután apáik meghaltak, az igazi mamám eltűnt, és robot lett belőle.
Értem. Munkára fel? Nem semmi nő lehet az exe. Kivéve, hogy szabad a préda. Ezt neked kell kiderítened. Rosszabb vagy, mint Pip. Attól semmi sem fog megváltozni, ha rám szálltok. Nem akarok másik férfit az életemben. Nekem ott volt a férjem, Ted. Ő sem volt szent. Te is tudod, hogy nem volt minden fenékig tejfel. Egyszer történt meg. Ő hibázott, én megbocsátottam. Ted nehéz eset volt. És ahogy a saját fiával Chaddel bánt, csak is és kizárólag magával törődött. Te vagy az egyetlen ezen a földön, aki kibírta vele. 20 évig szerettem. És ez már soha nem fog megváltozni. Ő is szeretett. Igaz a maga önző módján. Nem szabad ennyire belé kapaszkodnod. Muszáj elengedned. Ráadásul túl jól nézel ki ahhoz, hogy egyedül maradj. Borzasztóan csendes lesz itt minden nélkül. Sokkal jobban érzem magam most, mint amikor ide érkeztünk. Mindkettőnknek jót tett. Hála neked, Pip is kivirult. Boldoggá tetted. Ő is engem. És te is. Szükségünk van barátokra, ezt néha elfelejtem. De itt elég magányosan éldegél az ember. Ugye meglátogatsz minket? A főztöm ellenére is. Ha elég merész vagy, akkor kipróbálod, hogy milyen az, amikor én főzök. Josh! Josh! Jól vagy? Josh! Mi az? Mi a baj? Josh! Matt! Josh! Matt, légy óvatos! Josh! Ugye jól vagy, kisfiam? Josh! Hadd nézzem! Gyerünk! Lélegezz! Josh! Lélegezz! Ja, Istenem, Josh! Ez az! Jaj, drága kisfiam! Kisfiam! Köszönöm! Köszönöm! Nyugodj meg, kisfiam, már nincs semmi baj. Minden rendben. Jó van. Szeretnék tosztot mondani. Tosztot? Arra, hogy lerajzoltam a kutyát. Én meg hogy láthatlak szaladni a strandon. A fagyasztott pizzára. És a barátságra. A barátság. Miért nem kedveled? Én kedvelem? Te miről beszélsz? Én úgy értem, tudod, mint egy férfit. Ó, én másképp kedvelem. Amúgy férjes asszony vagyok. Ez nem igaz. Te Pip, pedig az vagy. Özvegy vagy. te pedig szörnyen pimasz. Pip, ő a barátunk, és ezt nem akarom tönkretenni. Miért tennéd tönkre? Mert egy kapcsolatban megeshet, hogy az egyikünk megbántódik, és akkor vége lenne az egésznek. Mindig ez a vége. Nem, de majdnem mindig. Ám ha szakítunk, akkor többé már barátok sem lehetünk, és akkor többé nem látnád. Az nagyon rossz lenne. És ha férjhez mennél hozzá, akkor mi lenne? Egyikünk sem akar még egy házasságot, ez biztos. Ezt ő mondta? Többé-kevésbé mesélt a házasságról és a vállásról. Fájdalmas lehetett. Lehet, de tetszel neki. Pip, léci! Én az apád felesége vagyok. Hát az nem volt valami felemelő. Filippa!
Ouch. Soha nem hittem volna, hogy ilyen klassz lesz a nyár. Tudom. Sokkal jobb volt, mint remélni mertem. Igen. Jövő nyáron beleszeretsz medbe, és összeházasodtunk. Pip, te kis szörnyeteg. Oh. Hillsborough városa. Utálok itt lenni. Én is. De ez az otthonunk. Talán megkedvelem a tanáraimat. Biztosan. Legalábbis néhányukat. Felhívhatom Mettet? Majd később. Ne zaklassuk. Jó, de mikor? Hamarosan. Rendben. Kellemes napot. Zsötem. Menj. Szia, Musz! Ki akarsz menni? Anya hol van? Anya! Anya! Gyere. Üdv, Blake vagyok. Ma nem jött foglalkozásra. Remélem minden rendben, hívjon. Anya! Anya!
Anya, egyél. Nem, most egyáltalán nem vagyok éhes. Egy férfi hívott a csoportból. Nem mentél el? Nem volt hozzá kedvem. Felmegyek, ledőlök egy kicsit. Ne menj be oda. Szomorú leszel. Anya, ne. Kérlek. Hello? Szia, Matt. Te vagy az, Pip? Kíváncsi voltam, mikor hívsz. Segítened kell. A robot visszatért. Miért nem mondtad, hogy elfoglaltak vagyunk? Jelenleg nem igazán vágyom társaságra. Hát? Késő! Matt! Annyira örülök, hogy itt vagy. Szia, Csajci! Erre gyere! Tök cuki, imádom! A tengerparton vettem egy kis boltban. Gondoltam, pont ilyenre van szükségetek. Én így szabadulok meg a rossz kedvemtől. Eszem valami vicceset, bolondos ruhát viselek, és hangos a zene. Szerintem egyszerűen zseniális. Ha már szóba jött, szerintem egy kicsit túl hangos. Lehalkítom. Tessék? Hogy haladsz a képpel? Valaha szerettük ezt a házat, de most olyan üres. Gondoltam, eladom, de nem akarok elhamarkodottan cselekedni. Te elég okos vagy ahhoz, hogy ne dönts elhamarkodottan. Úgy tűnhet, hogy nem is akarok változtatni. Ted ruhái még a szekrényben lógnak. Chad szobáját is érintetlenül hagytam. Andrea szerint ez nem egészséges. Adj magadnak időt. Rettegek attól, hogy egy sötét verembe esek. De itt van Pip. Ha ő nem lenne, olyan egyszerű lenne mindent feladni. Nekem is a gépen kellett volna lennem. Ne. Kérlek, ne mondj ilyet. Te ezt nem érted. Senki se értheti, még te se. Én küldtem Chadet az apjához a gépre. Pihenésre volt szükségem. Arra, hogy kettesben legyek Pippel, anélkül, hogy aggódnom kellene a fiamért. Chadre figyelni kellett. Azt mondtam Tednek, hogy szervezzenek közös programot. De valójában azért küldtem, hogy egy időre kicsit fellélegezhessek. Nem számít, meddig élek. Hány terápiás csoportba járok. Ezt soha nem bocsátom meg magamnak. Ophélie, nem volt segítséged. Minden felelősség a te válladon nyugodott. Nem.
Bármit megadnék, ha visszakaphatnám. Nem becsültem meg eléggé a perceket, amiket együtt töltöttünk. Borzalmas anya vagyok. Borzalmas. Nem érdemlem meg, hogy... Bocsánat, nem kellett volna ezzel előjönnöm. Emlékszel a fiúra a strandon? Amikor a partra húztam, és letettem, teljesen kikészültem. Semmit nem tudtam volna tenni érte, ha te nem vagy ott. Aztán láttam, hogyan néztél az anyjára. Tudtam, mire gondoltál. Csak sejtettem, hogy milyen nehéz lehetett számodra. De félreraktad az érzéseidet, és tetted, amit tenned kellett. Megmentetted azt a fiút. Te mentetted meg. Vetted a fáradtságot, és megtanultad, mit kell ilyenkor csinálni. Mert a segíteni akarás része a lényednek, annak, ami vagy. És talán ez a tulajdonságot tud segíteni rajtad. Gondold meg a terapeutád javaslatát. Menj el a Wexler központba, és segíts nekik. Vágj bele. Ha ez a részed megint lélegzethez jut, ha belevágsz, soha többet nem kell félned a veremtől. Üdv! Erre tessék! Ön az új önkéntes? Jeff, hogy hívják? Ófeli, de... Offel? Ez túl nehéz. Mostantól Offi lesz. Vágjuk a közepébe, rengeteg cuccot kell még bepakolni. Bob és Millie is itt vannak valahol, ők ex-zsaruk, én 6 évig szolgáltam a tengerészetnél. Mi védjük a hátát odakint. Fogja, köszi. Mi egy nap alatt többet teszünk, mint ez a hely itt egy hét alatt. Jöjjön! Megyünk egy kört a terepen. Köszi. Kész is. Vezethet. De... Semmi de, az újonc vezet. Állj! Jefferson, mondd csak, mit művelsz az újoncokkal? Ófi, velünk van. Nem. Ne is törődjön, velő az ügyeletes tornádónk. Louis Anderson, a Wexler központ igazgatója. Jöjjön. Gyere, nézd, mit Ők heti 5 éjszakát vannak az utcákon, hogy megkeressék azokat, akik túl betegek, hogy bejöjjenek a központba. Ételt, takarót, gyógyszereket és ruhákat osztunk ki közöttük. Ez elég veszélyesnek hangzik. Mi tagadás volt néhány rázós esetünk. Van fegyverük? Csak a fejükben és a szívükben. Ha ki akar menni velük, mehet. De ha nem, az se baj. Mert itt az irodában is rengeteg munka vár önre, ha még mindig érdekli. Fogalmam sincs, hasznukra válnék-e. Vagyis van 2 gyerekem. Én 18 évig voltam házas, és tudok vezetni, vásárolni, takarítani, mosni, illetve van némi tapasztalatom pszichológiai zavarokkal küzdő gyermekek ápolásában. Ez még hasznos lehet a számunkra. Ha jól értettem, akkor épp válófélben van. Azt mondta, házas volt. Nem. A férjem 1 évvel ezelőtt halt meg. És a fiam is. Özvegy vagyok. Soha többé nem veszem természetesnek a forró fürdőt. Nem akarom elhinni, hogy az utcán alszanak. Tudom, drágám. Hallunk ilyenekről, de látni ezt a valóságban sokkoló. Jó, hogy segítesz nekik. Igen, tényleg az. De emellett fel is zaklat.
Segítened kell nekik. Ha a 4 fal között maradsz, az is felzaklat. Igen, tudom, Pip. Tudom, hogy vissza kell mennem. Ne aggódjon, mi majd gondoskodunk önről. Köszönöm. Hamarosan találkozunk. Köszönöm. Minden rendben. Hát remélem. Na mi van? Mindent megígértem. Jókat hallottam rólad. Köszönöm. Elképesztő egy hét volt. Gondolod? Ez semmi ahhoz képest, amit velünk, Bobbal és Millivel láttál, Offi. Talán még az autóból is félnék kiszállni. Gyere velünk csak 5 percre. Mit csinálsz ma este? Randid van? Nem randin van, hanem egy 11 éves lányom, és megígértem, hogy ma elviszem moziba. Vidd el holnap. Szeretném, ha velünk jönnél. Millivel már beszéltünk róla. Legalább egyszer látnod kell, és örökre megváltozol. Főleg, ha megsérülök, vagy megölnek. A lányomnak már csak én maradtam. Ígérem, vigyázzunk rád. Addig nem találok senkit, aki felügyel. 11 évesen? Én akkor öltöcsémről gondoskodtam, és hetente rángattam ki anyámat a sítről. Nem áll! Ha egyszer kijössz velünk, soha többet nem akarsz itt bent üldögélni. 6:30-kor indulunk. Legyél itt. Látnod kellene, majdnem olyan, mint régen. Mondd, beszélhetnék vele? Igen. Matt keres. Tetszik neki az önkéntes munkád. Bonjour. Szia! Úgy hallom, megmented a világot. Milyen a munka? Félelmetes, izgalmas, csodálatos, megható, szomorú. Imádom. És te adtad meg hozzá a kellő löketet. Fantasztikus nő vagy. Lenyűgöztél. Nem kellene. Általában csak papírokat tologatok. Arra gondoltam, hogy szombaton felugranék hozzátok, ha megfelel. Vagy inkább ti gyertek le ide. Pénteken lesz Ted és Chad halálának évfordulója. Úgy vélem, ez mindkettőnknek nehéz lesz. Nem lenne jó, ha lemennénk és ott búslakodnánk. Tudod mit? Majd aznap eldöntitek, jó? Rendben. Köszönöm. Szia. Szia. Én is. Hát nézzétek, ki van itt. Mi a manó? Szia, Offi! Szia. Isten hozott köztük. Offi, Szia. hát eljöttél. Biztos, hogy akarod? Nem kötelező. Senki se fog gyávának tartani. Dehogy is nem. Jeff. Igen, lehet. És akkor mi van? Te döntesz. Igen vagy nem? Igen. Helyes. Induljunk. Maradj mögöttem, és légy óvatos. Ne hősködj. Ha valaminek történnie kell, az itt fog. Ezt úgy érted, mondjuk lelőhetnek? Nem, itt a piszkos tűafegyver. Itt vannak. Túl Köszönjük. fiatalok Köszi. ahhoz, hogy az utcán éljenek. Évek óta itt laknak. A szüleiket nem érdekli. Csellengenek, amíg felnőnek. Ha felnőnek. És aztán... Drogok, prostitúció, ami Ez jön. itt jó lesz. Na, tiéd. Ha itt élnék, lehet, hogy én is drogoznék. Néha megszakad a szívem. Jól vagy, Ofi?
Menjünk vissza. Szerintem ti Isten munkáját végzitek. Hát ebben nem vagyok biztos. Kösz, hogy eljöttél. Igen, jól dolgoztál. Köszönöm. Hétfőn találkozunk. Hétfőn is kellek? Csatlakozz a csapathoz. Ofi, ez nem játék odakint. Ezt még át kell gondolnom. Nem tudok minden éjjel dolgozni. Talán csak hetente 2-szer. Van egy lányom. Ha randiznál, akkor többet járnál szórakozni, de nem erről van szó. Gyerünk, mondd el, hogy érzel, Ofi. Nem erőltetünk semmit. Ne, Nekem ezen még el kell gondolkodnom. tényleg gondolkodnod kell? Szerintem tudod, mit akarsz. Gyerünk, Ofi. Én láttam. Szükségünk van rád. És nekik is. Rendben. De csak hetente 2-szer. Kedd és csütörtök. Ám legyen. Ez az. Nehéz neked ellenállni. Üdv a csapatban! Te is cowboy lettél. Cowboy vagyok. Gyere. Gondolok rátok. Szeretettel, Matt. Szeretem őt. Ő egy nagyon jó barát. Nem hinném, hogy túl jó társaság lennék. Pip nevében nem beszélhetek, de szerintem örülne. Megkérdezem, és majd visszahívlak. Menni akarok, indulhatunk? Hallottad? Akkor holnap. Moose, megyünk Matthez! Remek helynek tűnik. Mit is csinálsz ott pontosan? Az utcán dolgozik a csapattal. Nem csak papírmunkát végzel. Mondhatni, előléptettek. Tehát, sötét sikátorokban mindenre elszánt emberekkel foglalkozol. Ez előléptetés. Nem olyan rossz, mint ami ennek hangzik. Erről a témáról később még beszélgetünk. A remek vacsora után... Oké, ez őrültség. Nem tehet. Mert még életemben nem éreztem magam ennyire biztonságban. Amikor kint vagyok, minden más kevésbé tűnik fenyegetőnek. Például az üres ház. Ha szembe tudok nézni a munkám az utca veszélyeivel és túlélem, minden más könnyebb lesz az életemben. Ha a jóváhagyásomat kéred, azt nem adhatom meg. Ha halálra akartál rémíteni, sikerült. Gondolj magadra, Pipre, és rám is, Ophélia. Tudom, hogy veszélyes lehet, de
Mi annyi mindent veszünk természetesnek az életben. Ilyen erővel egy busz is elüthetne az úton, vagy fejemre eshetne egy tégla. Tudod, hogy a kettő nem ugyanaz. Meg akarsz halni. Nos, ha történne velem valami, összeházasodtok Andreával, és felnevelitek Pipit. Hogyne, ez nem vicces, tényleg nem. Inkább vissza kellene menned a csoportba, a terápiára, vagy mi a neve. Miért? Egy barátom hatására vágtam bele az önkéntes munkába. Ő látta rajtam, hogy begubóztam, szomorú voltam. Bűntudatom volt. Ő adta meg a kellő bátorítást, hogy újra hasznosnak érezzem magam. Ez a barát nem arra gondolt, hogy sikátorokban drogosokat és prostikat vegyél gondodba az éjszaka közepén. Ott van ránk a legnagyobb szükség. Nem, Ophélia. A te segítségedre neki van szüksége. Bízd megint a barátodban. Bölcs tanácsot adott. Tudom. Ígérem, ha veszélyesnek érzem, abba. Nem ez az utolsó beszélgetésünk erről. Itt is vagyunk. Szent Viktória kórház. Anya, megjött Matt! Szia! Szia! Már 3 hete nem láttalak. Megnőttél, ilyen nagy lettél. Gyönyörű vagy. Ez a tiéd. Köszönöm. Na, milyen vagyok? Bitangcsinos. Tényleg? Anya, nézd, mit kaptam! Nagyon izgulám a tánc miatt. Anya! De bizony, igazán kedves, hogy elviszed. Most viccelsz? Finom étel, remek társaság. Egy kis bugi. Köszönöm. Merci. Nos? Mi történt? Nos, keményen dolgozom az éjjeli csapattal. Pip is imádja. Értem. Engem az érdekelne, hogy mi a helyzet Mattel. Őszintén szólva nem igazán rajong az éjszakai munkámért. De ő pont biztatott. Igen és nem. Igen, dolgozz. Nem, ne veszélyeztesd az életet. Pontosan. Igaza van. Ez még problémát szülhet köztetek. Komolyan hagyod elmenni ezt a pasit magad mellett? Ő már megnyílt neked. Olyan gyakran jön a városba, mint soha azelőtt. Elvisz titeket vacsorázni, Pipet táncolni. Ha nem vigyázol, valaki lecsap rá, és elhapolja őt az orrod elől. Majd meglátod. Matt nagyon sokat segített, és ha mi is segíthetnénk neki valahogy... Hadd kérdezzek valamit. Ha akkor te haltál volna meg azon a gépen, szerinted Ted egész életében gyászolt volna téged? Válaszol. Miért mondod ezt? Meg kell értened végre. Nem tartozol Tednek a boldogságoddal. És nem kell magányosan leélned az életed. Esküszöm, soha nem hozom fel többé a témát. Ha őszintén azt mondod, hogy még soha nem képzelted el Mattet úgy, mint a szeretődet. Attól tartok. Az én képzeletem is oda lett a szerencsétlenségben. Remek táncos a lányod. Elfáradtam. Tőlem örökölte. Imádtam táncolni. Már nem? Ted nem lelkesedett érte. A hallottak alapján nem lehetett könnyű együtt élni Teddel. A zsenikkel soha nem volt az. Bár én nem ismertem őt személyesen. Mindig is szerettem. Az első pillanattól.
De Andrea szerint jobbat érdemelek, és megpróbál megvédeni magamtól. A vacsora alatt is megpróbált ágyba küldeni valakivel. Kivel? A pincérrel, a séffel, Blake-kel, veled. Veled. Rendben. Andreával 20 éve vagyunk barátnők, de ezen a téren nagyon másképp gondolkodunk. A jelenlegi szeretője 10 évvel fiatalabb, nős, és a felesége gyereket vár. Olyan lehet, mint Sally. Ő nagyon érzéki. Nem ez a jó szó. Egy vadmacska. Végig az volt. Talán ezért nem vettem észre, hogy megcsal Hamishsel. De azért bámulatos volt a ma este. Jó ét? Jó ét. Majd elfelejtettem. Mit csinálsz hálóadáskor? Megpróbálok megfeledkezni róla. Már nem hiszek a Pulykában és a Mikulásban. Humbug az egész. Idén próbálj ki valami újat. Andrea és Pip is itt lesz. Csatlakozz hozzánk. Ez kedves, de férfiasabb lesz egymagamban rinyálni. Jó ét. Jó ét. Apa? Vanessa? Ó, Istenem! Nessie! Mit csinálsz itt? A Stanfordra járok. Már hónapok óta kereslek, de anyának sem volt meg a címed. Ezt mondta. Nem írtál, így elvesztette a nyomodat. Nessie, anyád minden karácsonykor küld egy képeslapot. Tudja, hol lakom. Anyukád azt mondta, hogy nem akarsz tudni rólam. Még 3 évig írtam neked. Aztán megkérdezte, hogy Hamish adoptálhat-e téged. Nemet mondtam. A lányom vagy, és örökre az is maradsz. De 3 év csend után végül feladtam. Azóta újabb 3 év telt el. De édesanyáddal végig kapcsolatban voltunk. Azt mondta, boldogabb leszel, ha kilépek az életedből, hogy te is ezt akarod. Soha egyetlen leveledet sem kaptam meg. Soha nem értettem, hogy miért hagytál el. Attól féltem, hogy most is kidobsz majd. Jaj, nem, dehogy. Annyira haragszom rá, ezt soha nem bocsátom meg neki. Tudtad, hogy visszajött? Hamish nemrég meghalt. Istenem. Mikor? 3 hónapja. Anyu karácsonykor keres magának lakást. Látni sem akarom. Vele tölthetném a karácsonyt? Hát persze, drágám. Természetesen. De ne taszítsd előtt magadtól. Szó sincs erről. Anya még hallani fog rólam. Hiányoztál. Te is hiányoztál. Még nem is meséltem neked Pipről és az anyukájáról, Ophéliről. Tessék. Köszi. Ők mindketten itt töltötték a múlt nyarat. Meghalt a férje. Ophéli? Szép név. A barátnőd? Nem az. Csak a barátom. Kemény időszakon vannak túl. Nagyon fontosak nekem. Örülnék, ha találkoznátok. Persze. Most épp a vizsgaidőszak közepén vagyok, de mondjuk karácsonykor? Kitűnő. Még mindig sielsz? Természetesen. Szívesen megnézném. Leugorhatnánk
A Skau völgybe, mindannyian. Kimozdulnánk innen egy kicsit, és megismerkednétek. Jót tenne nekünk. Szerintem Opheliéknek is. Benne vagyok. Éjjel! Figyelem! Ez a kettőnk ajándéka. Igen, sokat dolgoztunk vele. Mióta nyáron találkoztunk. Ne feledd, először az én barátom volt. Hogy feledhetném, állandóan emlékeztetsz rá. Kíváncsi vagyok. Akkor bontsd ki. Bontsd ki! Matt. De hogyan? Istenem. Kleptomániás vagyok. Már mindenhol kerestem. Tetszik? Tetszik. Imádom. Örülök. Köszönöm neked. Ez a legszebb ajándék, amit valaha kaptam. Remélem csatlakoztok Vanessahoz és hozzám karácsonykor. Oly régóta nem találkoztatok. Biztos nem fogunk zavarni. Már meséltem rólatok neki. Alig várja, hogy találkozzatok. Azt mondtam, igazi család vagytok. Te olyan jó vagy hozzánk. Ez nem túl nehéz. Hidd el. Mit művelünk? Ez őrültség. Nem az. Már oly régóta várok erre. Régebben, mint sejtettem. Attól féltem, hogy rád ijesztek, ha mondok valamit. Megsebezték a lelked. Mindkettőnkét. Boldog szülinapot! Ofi! Várj! Csak csapatban. Sajnálom. Soha ne szopj meg itt. Olyankor hibázunk. Add ide ezeket. Ülj a kocsiba. Rendben. Matt, hajnali 3 van. Erről van szó. Nem tudok belenyugodni, hogy történhet veled valami. Ráadásul hideg van. Vedd ezt fel. Jól vagy? Igen, azt hiszem. Azt hiszed? Most megrémítesz. Nem, nincs semmi különös, csak egy kicsit megijedtem, ennyi. Mitől? Tőle, az élettől, a sorstól, hogy meghalsz, hogy én meghalok, a jó dolgoktól. Folytassam? Adj nekem egy esélyt, hogy változtathassak ezen. Nem hinném, hogy sikerülhet. Adj egy esélyt.
Halló? Szia, Matt. Itt Sally. Borzasztó lenne, ha ma együtt vacsoráznál velem. Csak el akarom ásni a csatavádat közöttünk. Úgy hangzik, mintha vissza akarna szerezni. Nem, csak unatkozik. Nem tud mihez kezdeni magával. Tudom, hogy egyes nők hogyan gondolkodnak. Ő hagyott el engem egy gazdagabb férfiért, emlékszel, ugye? Igen, de a pénz már az övé. A férje meghalt. Most fél, magányos, és... Szerintem tuti akar valamit tőled. Ha azt szeretnéd, a legnagyobb örömmel lemondom. Igen, szeretném, de ez nem ilyen egyszerű. Már hogy ne lenne az? Nem megyek el, látni se akarom őt. Ha nem találkozol vele szemtől szembe, akkor a lelki szemeid előtt lebeg majd. Vacsorázz vele. Ez fontos neked. Mindkettőnknek az. Én azt hittem, csak barátok vagytok. De akkor miért érdekel az ex-felesége? Szörnyű vagy. Nagyon jól tudod, hogy már kötődöm hozzá. Na Istenem, mi van, ha megint beletelt a panőbe? Azután, hogy így elbánt vele, kizárt. De Matt azt mondta, hogy nagyon érzékeny. Tényleg? Jó páros voltak? A végéig. Na, tudom, hogy megpróbálja majd elcsábítani. Csak magadat hibáztathatod, kedves búslakodó özvegy. És ha legközelebb találkoztok, felejtsd el az akut. Szia. Örülök, hogy látlak. Egy napot sem öregedtél. Pedig úgy érzem. Kösz. Csinos vagy. A kedvenc italod. Nem. Közdenem. Nem kérek. Rendben. Tehát? Miért nem nősültél meg újra? Te kérded? Remete lettem. Kérlek, ülj le. Nem akartál visszamenni New Yorkba? Nem, soha. Mit szólnál Párizshoz? Vagy Londonhoz? Talán. Tudom, hogy őrülten hangzik, de arra gondoltam, Hogy veled tarthatnék, ha mindent elfelednénk, és egymásba szeretnénk. Az nem semmi lenne. Ez volt minden vágyam az elmúlt 6 évben. Az a vicces, ha most belegondolok, nem tudom megtenni. Gyönyörű vagy. Nézd csak magadra. Olyan szép, mint mindig is voltál. Tudom, hogy néhány martini után az ágyban kötnénk ki. Meghalnék, és a mennyországban járnék. És utána? nézzük meg, mi történik. Sally, egyikünk sem változott meg. Azok a dolgok, amik először szétválasztottak minket, még mindig jelen vannak. Matt, ne mondj ilyeneket. Mi a baj? Olyan nővel akarok együtt lenni, aki szeret engem. Te soha nem szerettél. A szerelem ajándék, adjuk és kapjuk. Te mindig is olyan romantikus voltál. De te nem. És ha csak viszonyunk lenne? Nem gondolod, hogy az óriási őrültség lenne, Sally? Akkor mi legyen? Azt tesszük, ami a leghelyesebb. Barátként tekintünk egymásra. Sok szerencsét kívánunk a másiknak, és elbúcsúzunk. Mi van veled, Matt? Örökre ott fogsz rohadni? Néha igen kellemes a nyugodt élet.
Van valakit? Igen. Igen, van. Egy részem örökké szeretni fog, Sally. De nem eléggé, hogy újra kezdjük. Sok szerencsét. Gyűlölek! Már hivatalosan is csak Televex lelki szemeim előtt. Irány a sípálya. Köszönöm, nagyon tetszik. Nem annyira, mint nekem a papucsom. Kipróbáljuk az új felszerelést. Remek ötlet. Köszönöm. Helyes, öltözetek fel. Jó mulatást. Hello. Csak óvatosan. Jó mulatást. Nem kell sietni. Szia. Szia. Ne félj. Biztonságban vagy. Félek. Ne félj. Nagyon szeretlek téged. Én is szeretlek. Képtelen vagyok. Nem megy. Rendben. Várhatunk még. Várhatunk. Nem kell elsietnünk. Úgy érzem, mintha becsaptalak volna. Úgy érzem, sürgettelek. És ha soha nem állok készen. Keresek mást. Attól még lehetünk barátok. Akkor is szeretni foglak. Arra gondoltam. Folytasd. Teszek valamit kettőnkért. Tudom, hogy nem nagy dolog. De itt az ideje, hogy összepakoljam tett cuccait. Készen állsz erre? Igen. Segítek. Drága Tedem, tudom, hogy ez hirtelen jött mindkettőnk számára. Egyikünk sem tervezte így, de ez a baba többet jelent nekem mindennél ezen a világon, hiszen a te gyermeked. Mi közös van bennünk. Tudom, hogy milyen borzalmas volt az elmúlt néhány éved otthon. Nálam jobban senki sem tudja. A feleséged rosszul bánt veled, és Chaddel is. Legfőképp veled. Nem vagyok meggyőződve róla, hogy a fiad öngyilkosságot követett volna, ha nem marja el őt tőled. Kikövetelték a figyelmedet. Neked kellett volna megvédened a fiad a nejettől. Közös életeteknek vége. Már évek óta vége.
Lehet, hogy Ophélinek csak egy apró lökésre van szüksége, hogy ráeszméljen, mennyire értelmetlen és üres az élete. Mert az. Komolyan hiszem, hogy számunkra ez még csak a kezdet. Ez a gyermek a kapocs kettőnk között, a varázslatos, közös jövőnk kulcsa. Teljes szívemből szeretlek. Megígérem, ha engem választasz, olyan boldog leszel, mint még soha életedben. Miénk a jövő, drágám. Szívem teljes szeretetével. Andrea. Szia! Gyere be! Szia! Jól vagy? Istenem, történt valami? Igen. Történt valami. Hogy voltál képes erre? Még hogy a barátom vagy. Hogy merészeltél ilyeneket mondani a fiamról, Chadről, hogy befolyásold az apját? Te több mint szánalmas vagy. Maga a gonosz. Ezzel a levéllel elvetted az egyetlen dolgot, ami nekem maradt. A hitet, hogy te szeretett engem. Én... Hogy tehetted ezt? Tartsd magad távol tőlem, és a lányomtól is. Soha többé ne keres, és ne hívd minket. Soha többé. Te meghaltál számunkra. Ugyanúgy, hallgass mint meg, kérlek! Ted nem gondolta meg magát. Ophélie, Ted úgy halt meg, hogy veled akart maradni. Elmentem hozzá. Megpróbáltam meggyőzni. Gyűlöllek. Nem tudom, nekem megbocsátasz-e, de kérlek, Williamet ne hibáztasd. Ophélie, nézd rám. Ez nem az ő hibája. Mától magasról teszek rád. És a gyerekedre. Soha többet nem merj hozzám szólni. Anya, Matt keres. Azt mondja, ha nem beszélsz vele, akkor átjön. Minden rendben lesz, csak ki kell szellőztetnem a fejem egy kicsit. A szobámban van neki egy levél. Haragszol rá? Nem, szeretném, ha átjönne hozzád. De az a levél kizárólag csak Mattnek szól. Megértetted? Hey, ez nem a te műszakod. Tudom, de jól érzem magam idekint. Nyugodtan Minden rendben van. Nézd csak. Csapjunk bele. Úgyhogy indulhatunk. Ó, ez másról szól, így nem fogjuk megtalálni. Semmit sem mondott, csak elviharzott. Nagyon dühös volt. Elmegyünk megkeresni. Hívom a mobilját. Amikor a férjem és a fiam meghalt, olyan volt, mintha egy sötét verembe estem volna. De már nem így érzek. Már nem érzem annyira egyedül magam a világon. Ezért nappal fogok dolgozni Louis-szal. Nagy kár. Hiányozni fogsz. Sok szerencsét. Köszönöm. Okay. Bobby! Kell még egy kabát. Előtúrok egyet. Jeff, Sophie! takaró is kellene? Várjál!
Ofi! Hey! Hey! Engedd el őt! A szeretője vagy? Ne. Zsaru vagy? Ne csináld! Hey, nem érdekel, mit követtél el! Nem vagyunk zsaruk! Zsaru vagy! Ne! Nyugalom, emberek! Zsaruk vagytok! Engedd el! Anya? Mi történt? Halló? Igen. Igen. Hogy van? Most veszik ki a golyókat. Ó, Istenem. Maradj itt. Elnézést. Ophélie Mackenzie-t keresem. Doktor úr, nézze, leállt a szíve. 500 köbcenti mehet, és még egy adag dopamin. Életben van. De még bármi megtörténhet. Az első golyó a bal tüdejébe hatolt. A második a hátát érte, elkerülte a gerincet. Mindent figyelembe véve nagyon szerencsés. A harmadik eltalálta az egyik petefészkét, a féregnyúlványt, és megsértette a gyomrot. Meg fog halni. Komoly sérülései vannak. De túlélte a traumát és a műtétet is. Nagyon erős nő. Ez így van. Köszönjük, Doki. Most bemehetsz hozzá. Szeretlek, anyu. Hogy van? Beszélt velünk. Mit mondott? Azt, hogy szeret engem. Minden rendben. Mit szólnál, ha hazamennénk, megfürödnénk, átöltöznénk? És ha történik valami? Nem leszünk sokáig, komolyan. Átöltözünk és megyünk vissza. Hát persze.
Te addig itt maradsz, Matt? Biztos? Tudod, hogy maradok. Nem megyek sehová, itt leszek. Ó, a felesége már kereste önt. Itt hagyhatlak egy percre. Itt maradok vele. Köszönöm. Én többé nem megyek ki a csapattal. Nagyon szeretlek. Itt maradsz velünk. Szükségünk van rád. Annyira sajnálom. Szeretném, ha átvinnék a 23-as. Rendben, doktor úr, azonnal. Valójában hogy van? Kritikus az állapota, de nincs jele fertőzésnek. És ha túléli az éjszakát, kicsit fellélegezhetünk. Köszönöm. Jobban néz ki, mint a fagyasztott. Talán. Szereted anyut? Igen, persze. Akkor feleségül veszed? Szüksége van rád, és nekem is. Én szeretném, de őt is meg kellene kérdezni. Megkéred? Szerintem várnunk kellene, míg jobban lesz. De az is lehet, hogy gyorsabban gyógyulna, ha lenne miért. Szeret téged, tudom. Tudod? Igen. Lehet, hogy csak fél. Apu nem volt kedves hozzá. Talán, ha megígéred, hogy te az leszel, igent mond. Megkéred a kezét? Igen, megígérem. Jól van. Minden rendben. Mindkettőjüket látni szeretném. Hallottad? Jól van. Jöjj, gyerek. Szia. Nagyon féltem. Többé ne lövesd le magad. Megteszem, amit tudok. Tiszta anyja. Elkapták a fickót. Ez jó. Jeff elmondta, hogy mostantól fegyvert adnak a csapatoknak. De nélküled mennek. Ha a Pipet valahogy sikerül kivinnem, hagyjunk aludni egy kicsit, jó? Rendben. Gyere. Szia, anyu. Mi a helyzet a lánykéréssel? Nem gondolod, hogy mégiscsak várnom kellene, míg jobban lesz? Akkor felfogja a kérdést. Szerintem használd ki, hogy be van nyugtatózva. Nyugtatók kellenek, hogy hozzám jöjjön? Nem árthat. De egy gyáva kukac vagy. Nem vagyok gyáva. Na jó, egy kicsit. Megígérted. Rendben legyen. Jól van. Most, azonnal. Más! Rendben. Ez gyors volt. Még mondani akarok valamit. Szeretlek, Ophélie. Én is szeretlek. Annyira, hogy hozzám gyere. Azt mondtad, amit hallottam, vagy csak a nyugtatók hatása?
mindkettő lehet. Hogy hangzott? Remekül. Nagyon szeretlek. Bocsánat. Pihennie kell. Mindjárt megyek. Nos? Mit mondjak Pipnek? Hozzám jössz? Igen. Hozzád megyek. Gyere közelebb. Nem merted megkérni? De! Mit mondott? Azt mondta, igen. Szia, Matt. Andrea vagyok. Szerinted Ophélie szóba áll velem? Hát persze. Kérlek, gyere be. Sajnálom, nem jöttem volna ide, de szükségem van rád. Hallottam a lövöldözésről. Tudom, írhattam volna, de én is kórházban voltam. Rákos vagyok. Nem akartam észrevenni a jeleket, én csak a petefészkemből indult, átterjedt a tüdőmre, és most már itt van a csontjaimban is. Voltam kemón, sugárkezelésen, épp most vagyok túl rajta. Nincs már sok idő. Ez Isten büntetése, amiért azt tettem veled, amit tettem. Tudom, hogy egy bocsánat nem feletteti a dolgokat. De mindig annyira megbocsátó voltál. Ezért van a hozzám hasonló embereknek szükségük rád. Most nagyon számítok erre a tulajdonságodra. Nem tudom, kire hagyhatnám a kisfiamat. Ophélie, magadhoz vennéd őt. Felnevelnéd. Ő teljesen ártatlan. Azt akarod, hogy most vegyem magamhoz? Miután meghaltam. Rendben. Persze magunkhoz vesszük. Köszönöm. Elképzelni sem tudod, hogy mit jelent ez nekem. Az Isten áldjon meg. Az Isten áldjon meg érte. Nyugodj meg. Minden rendben lesz.
te, Ofeli, elfogadod-e ezt a férfit férjet? Igen. Igen. Magyar hangok: Tóth Enikő, Ház van der Péter, Cető Zsanett, Kovács Nóra, Kisfalvi Krisztina, Szakács Tibor, Epres Attila, Németh Kriszta. A szinkront az HBO készítette. Produkciós vezető Végödön.